eladóvá vált Pécsen a Liget lakóparkban egy 53 négyzetméteres, 2 szoba plusz nappali konyhás lakás. A lakást 2021-ben teljes körűen felújították. Minőségi bútorok és gépek lettek beépítve. A nappaliban lévő tömörfa bútorok és a vételár részét képezik. Ide már csak a bőröndödet kell behúznod. 2 terasz tartozik az ingatlanhoz, az egyik egy fedett, nyugati tájolású, gyönyörű panoráma a tévétoronyra. A másik terasz keleti tájolású, és mind a 2 hálószobából megközelíthető, ami a belső játszótérre néz. A fürdőben bidé és épített zuhanykabin. A lakáshoz tartozik egy autóbeálló, és igény szerint vásárolható hozzá egy garázs is. A lakás irányára 74.900.000 forint. Ha érdekel, várom hívásod, keresd meg!